nézi a vlogot, és hogy tetszik neki, Ja, és azért jött. azt, hogy itt állt egész nap velünk. Ja. Órabérbe vagyok. Nézkedj velem. Bíztatok benne, hogy megjelen a tévében? No figyelnek ide. Sokat kell dolgoznom, hogy a bánat verjem meg. Reggeltől estig kiköpöm a belemet. Nem kell ez így nekem, elmondok is adni, de a béremet. Most már nem érdekel, iszok és iszok, nem érdekel. Sokat kell dolgoznom, hogy a bánat verjem meg. Reggeltől estig kiköpöm a belemet. Nem kell ez így nekem, elmondok is adni, de a... Mi folyik itt? Reke, gyere kávézni, ahol le. De nem mutat meg, hogy kell bekötni a csatornát. Igen? Megvan-e? Én meg megmutatom neked, hogy kell meginni a kávét. Ahol le. Látod a csávót? Megcsáó. Ja, láttam. Egész nap. Itt állt velünk, eh? Kérdeztem a tank, hogy ismered, azt mondja nem. Nézi a vlogot, és hogy tetszik neki, Ja, és azért jött. azt, hogy itt állt egész nap velünk. Ja, tudom. Valami kamionsofőr. Kamionsofőrje. Ja, hallok. Magyar vlogot csináltak. Ja, igen. Szép jó reggelt, srácok. Reggel 6 óra, hírkovált és kávéfőzés a főnöknek. Minden elő van készítve. Vigyázni kell a koffein szintre, mert bebolondul az ember ilyen időbe. Nincs kávé, agy elmegy. De már készül. Hopp, mi van ott? Ho-ho. Fincsi kávé. Hopp, mi van ott? Van itt minden, mint a jó boltba. A few moments later. Láti vriend. De dikste stinkt, hè? Jó reggelt kívánok, kedves nézőink! Itt vagyok a Hódos Krisztiánkával. Jó reggelt kívánunk! Kicsit kövezünk az eső után. Sok az eső, kicsit be kell hozni, amit nem tudtunk berakni. Egy kis lemaradásra. Lemaradás, szombat reggel, de nem baj. Kell a pénz sajnos, itt is. Itt is kell a pénz. Itt is minden drága. Itt is keményen kell dolgozni, mindenhol sajnos. Mennyit egy kenyér? 1500 forint? Hát mennyi kenyér? 2 euró? 1 euró? 2 eurója. Az mennyi az? 800 forint? 800 forint. Tehát van is kenyér 3 euróért. A benzin is 2 euró 11. Ja, szóval állunk itt szombaton. Szóval muszáj itt is sajnos, igen. Szegénység van. Ember vagy, ember vagy. Otthon is azért vállalkozók szombaton is mennek azért, aki szorgalmas, ki ott is akar. muszáj, ott is muszáj. Ott is muszáj. Hát minden vállalkozó azért megy. Mindenki nyomja, mindenki... Meg hát minden drága, ja. Ja, meg látjátok itt homokon úszkáljuk itt is. Azért, mert a homok itt van, 10 km-re van a tenger, onnan hozzák, szóval. Ja. Meg ugye, amit én kérdeztem tőled, Matyi, hogy sokan, mint én kérdezték, hogy miért nem betonozunk, meg szegélyek, meg betonozások. Hát itt az igazság, hogy itt megy az áramkábel, itt megy az internetkábel, megy a víz, itt megy a gáz, itt megy minden ebben. Föld alatt, igen. Szóval itt valami van, ki akarják szedni gyorsan, kiássák, meg tudják reparálni. Nincs sehol oszlop, vagy látjátok, jó, ez az oszlop, de nincs kábeles oszlop. Szóval azért itt nincs. Na, ez Itt mind a víz alatt van. De az is, hogy itt ahogy van, itt 2 méter a vízszint alatt vagyunk. Szóval befolyna ide a víz, a gátokon át, a tengertől, akkor 2 méter fölöttünk jön a víz. Az itt a szituáció. Itt mind ilyen iszapos föld is van. Ez nem szikla. Hát itt egy házat építenek,
bemegy egy 16 méteres betonoszlop alá. És ki elsüllyed a ház. Olyan. Ja. 16 méter. Köszönjük. Na, mi újság? Kész leszel ma? Megpróbálok nem kész lenni. Órabérbe vagyok. Hülyéskedj velem. De ezt muszáj befejezni, nem olyan. Oké. Na, akkor elhúztam. Elhúztam a faszba innen. Ja, nem lehet káromkodni magyarba, lehet? Nem. A gyerekek nézik. Nézzük. Jó van. Elnyittek is. Na, vigyázz magadra. Csókolom. Én is. És akkor ezt a számot nagyon sok szeretettel a barátomnak, a Tótónak, a Krisztiánnak és az öcsémnek, a Dávidkának. Olyantok sok szeretettel. Hűrnak buli vár majd rám, a Robika húzza a módzáját, ha megkentül a gitárjam már, egész ilyen buliba járok. Állok, aki most húzza, hisz mi vagyunk a Veszprémi bujárok, és mi vagyunk itt a nagy csávunk, komolyan, alkoléo, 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 megfentül a gitárom, és egész ilyen buliba járok, komolyan, alkoléo, aki most húzza, hisz mi vagyunk a Veszprémi bujárok, hisz mi vagyunk itt a nagy csávok, komolyan, alakoléo, Kolok probleem. Dat is kolok probleem. Ja. Na! De szép lett! De szép lett, te! Mi van? Jó az. Mi van ez? Megoldottad. Jó moly! Ja, csak egy kő oda. Ezt meg kell rendelni. Sziasztok srácok! Újra itt vagyok. Arról szeretnék beszélni, hogy a múlt vakáción találkoztam egy kövezővel, pont a sógoroméknál kövezett. És mindenhova CKT-t raknak. Meg a szegélyeket annyira betonozzák, és valahogy itt Hollandiában nem fektetnek ennyi energiát egy szegélybe. Persze nagyobb utaknál raknak CKT-t, vagy itt ahogy hívják Space-it. De máshova igazándiból nem. A nagyobb utaknál is maga a kő alatt zúzott kő, törmelék van, mintha ezt a házat letúrnánk, és akkor azt raknánk 40-50 centiat, és utána egy 10-15 centis homokréteg, ami le van döngölve normálisan. Persze itt azt tudni kell, hogy itt Hollandiában nincsenek, bárhol is nézze, itt nincsenek villanyoszlopok, se bármilyen oszlop, esetleg ha a villanyoszlop is, az összes kábel mind a föld alatt működik, mind oda megy, beszélve a víz, szennyvíz, gáz, elektromos áram, TV kábel, az összes. És most itt vagyok egy kertben, és pont ő csinálta 15 éve ezelőtt ezt a kertet, mindjárt meg is mutatom, ha meg bírom fordítani, vagy majd így. Itt, amit észre lehet venni, maximum fél centiméter süllyedés 15 év alatt, vagy 15 éven belül. A lejtés ugyanúgy megvan, nincs gödrös, nincs süllyedés, se semmi. És az az érdekes, hogy
sima homokra lett rakva. Persze azt azért hozzá kell tennem, hogy itten csak gyalogos vagy biciklis ilyenek mennek át, de ugyanígy is altakoró. Ez az úzott törmelék. De érdekes. 10-15 év és semmi baja. Ugyanúgy áll, mint amikor lerakták. Úgyhogy nincs rajta CKT, semmilyen gyöngébb beton. Hát csak ennyit akartam. További szép napot. Sziasztok! Holland kis kert, látjátok. Hát ez komoly. Komoly. Keramik, kis szép fű. Az álomház. Aztán itt a víz mellett. Hollandiában minden a víz van. Az ilyen. Ja. Csónakázni, pecázni, Szép kis víz, csónakázni, pecázni. lélezni kertbe. Tökéletes. Az biztos, hogy köszönjük, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, lájkoljátok, osszátok meg. Kedves aranyos Matyi főnök, kollega Bász csinál minden vasárnap, ugye? Vasárnap Minden videót. vasárnap új videó. Elmagyarázom. Magyarul, hogy történik a kövezés Hollandiában, hogy dolgozunk. Egy heti munkánk, egy rövid kis videóba összevágjuk. Pontosan. Köszönjük szépen, viszontlátásra. Sziasztok! További jó hétvégét. További jó hétvégét. Csokolom.